A Tulipán utca elején egy szikkasztó rendszerű csapadékcsatorna, valamint murvás patka készült az idén, amely a korábban az úton megrekedt csapadékvizet vezeti el. A területen továbbá az erdőfelújítás pótlása is szükségessé vált, hogy az erdő megfelelő fa arányban növekedhessen. A részletekről Horváth Lóránt önkormányzati képviselő tájékoztatott. Nagyon hosszas folyamat révén sikerült azt megnyerni, hogy a Tatán lévő erdőket az Tata városa kezeli. És ennek első lépése volt az, hogy elhatároztuk azt, hogy itt Kertvárosban az ülőterület közelében az az állomány erdő, ami itt a fenyőből áll, az nem alkalmas arra, hogy szakmailag sem alkalmas arra, hogy ez erdőként funkcionáljon. Az utóbbi időben nagyon sok káresemény is történt, vezetékekre dőlt rá, épületeket veszélyeztetett, és ennek keretében született meg az a elképzelés és az a felújítási terv, hogy itt állományt cserélni kell. Ezt elvégeztük terv alapján, és voltak bizonyos konfliktusaink, az itt lakók nagyon nehezen értették meg azt, hogy miért kell ezt tenni, nem látták az eredményt, ami igazából talán mostanra látszódik. Voltak természetesen a városnak is mulasztásai, hiszen nem történt meg az ültetett fasornak a kikarózása, aztán történt fűnyírás, ami nem szakszerűen történt, sok ültetett egy csemetét is kivágtunk, tehát voltak jogos észrevételek, meg a türelmetlenség is jogos volt. Akkor megígérte a város, hogy annak érdekében, hogy az időt tudjuk egy kicsit gyorsítani, egy ilyen védfasort is ültetünk, ami mostanra valósult meg, hiszen 60 darab már idősebb cser tölgy fácskát ültettünk ki azért, hogy jövőre ez már lombot adjon, és kvázi egy kicsit eltakarja a még jól látható módon növekvő félben lévő kis csemetéket. A Fáklya utca és környékei lakosának szervezete egyre erősebben próbálja képviselni azt, hogy itt a környezetünket, akár az utcákat és az erdőt is egyre nagyobb odafigyelés övezze, és a képviselő úrnak köszönjük, hogy most már a város is egyre nagyobb figyelmet fordít erre, és mindenbe igyekszünk támogatni, ami a környezet védelmével és a itt elég nehézkes parkolásnak a elrendezésével zárulhat.